Sziasztok! Ebben a videóban ezt a Vevortól érkezett napelemes hibrid invertert fogjuk megnézni. Ez egy kimenő oldalon 6000 watt teljesítményt tudó, és a napelemes oldalon, bejövő oldalon is 6000 watt teljesítményt kezelni képes inverter, 48 voltos akkuval működik. Mindezek már szerintem elégségessé teszik arra, hogy akár egy egész ház szigetüzemű ellátására megfelelő legyen, és ráadásul ez már Bluetooth és Wi-Fi kapcsolattal is rendelkezik, és így a hozzá való telefonos alkalmazásból teljes mértékben felügyelni és vezérelni is lehet mindenét, úgyhogy meglehetősen modern, és mindezzel együtt az ára viszont kedvező, kb. 140 000 forintos áron kapható. Ebben a videóban megnézzük és kipróbáljuk, hogy mit tud és milyen minőségű. Tartsatok velem! Azt a korábbi videóimból tudhatjátok, hogy nálunk a ház szigetüzemű ellátását most már 2 ilyen deje inverter látja el. Hát azért ez a Vevoros nyilván ezekkel a dejékkel nem kelhet versenyre, ezek azért a felhasznált anyagminőségben, összeszerelési minőségben és a funkció és szolgáltatás kínálatban is egy magasabb kategóriát képviselnek, de hát árban is ezek jelentősen feljebb vannak. Tehát amikor erről a Vevorosról beszélünk, akkor azért azt mindig figyelembe kell venni, hogy ez körülbelül harmad annyiba kerül, mint a dejék. Nyilván nem cserélném le azokat, mert egyszerűen többet nyújtanak, de összességében árérték arányban ez nagyon ott van. Maga a háza, a burkolata az teljes egészében fémből van, vaslemezből van, porfestéssel ellátva, ez egészen jó minőségű. Itt az oldalán van a beszívó nyílása, a másik oldalon ugyanígy a hűtőventilátornak, ez is egy ilyen fémrács, mögötte van egy ilyen vékony fekete szivacs, ami meggátolja, hogy belemenjen a por, ez leszedhető itt 2 csavarral és kitisztítható, és itt alul, itt vannak a ventilátorok, itt fújja ki lefelé a meleg levegőt, ez amint láthatod, nem rendelkezik hűtőbordákkal egyáltalán, hanem csak is ezáltal, a ventilátorok által aktív hűtéssel tudja magát lehűteni, majd ezt hallani fogod, hogy ez folyamatosan járatja a ventilátorát. Mert nézd meg, itt a dejének, itt például fölülről jól látszik, hogy mekkora hatalmas hűtőbordák vannak itt a hátulján. Hát gyakorlatilag a teljes mélységének a fele ilyen gigantikus alumínium hűtőborda, és ezek itt egészen hátul is egészen a teljes magasságában az inverternek ott vannak, és ez lehetővé teszi, hogy ez az esetek 90-95%-ában megoldja passzív módon, tehát ventilátor nélkül a hűtést ezekkel a hűtőbordákkal, így valójában ez szinte soha nem ad ki semennyi hangot, most is egyszerűen működik, éppen termel, ugyan borult az idő, meg fogyasztás is van, hiszen mennek a hűtők, meg minden, de semmi hangot nem ad, nem megy a ventilátora. A bemenetei pedig itt vannak, ez alatt a fém burkolat alatt, amit 2 ilyen kis csavar tart. Jaj, menekül. Így. És akkor, hát itt látható, itt a nagy része az elektronikának le van burkolva, hogy illetéktelenek ne férjenek hozzá. Gyakorlatilag csak ez van itt nekünk szabadon hagyva, a ki- és bemenetek tulajdonképpen. És itt látható, hogy az összes ki- és bemenet ilyen csavaros megoldással van elkészítve, bekötöttem már a kábeleket, természetesen mindegyiknek a végét érvég hüvellyel ellátva. Itt van az AC in, tehát AC 230 voltos bemenet, az AC out, tehát a 230 voltos kimenet, és a napelem bemenet plusz-minusz. És hát tulajdonképpen ennyi. Ebből is láthatod, hogy egy
napelem bemenete van, egy MPPT, tehát így valójában egy stringet tud kezelni, vagy hát ha esetleg két stringet akarsz rákötni, akkor az megoldható, ugye ezen a 6 kW-on belül amúgy 27 amper a maximális áramerősség, amit kezelni tud, és maximum 500 volt az, ami neki a bemenő napelem oldalon lehet. Hogyha ezen belül úgy oldod meg, hogy csinálsz két kisebb stringet, és azokat párhuzamosítod, és az egy bemeneten hozod be, nyilván az is megoldható. Ebben az esetben azonban a két string nem lehet eltérő tájolású, vagy dőlésszögű, vagy egyáltalán, mert ugye csak egy MPPT-n megy befelé, és úgy valójában, hogyha a két stringből az egyik nagyon különböző tájolású, akkor az tulajdonképpen lehúzza, amikor az alacsony termelésű, mert mondjuk árnyékban van, az lehúzza a többit, szóval akkor hiába csinálsz két stringet, akkor azoknak egyforma, nagyjából egyforma teljesítményűnek kell lenni, hogy ne húzzák le egymást. Szóval na, tehát szerintem ez a másik hátránya egyébként ennek az inverternek, hogy csak egy napelem oldali bemenete van a dejékhez képest, amiknek meg kettő. A dejéknek itt alul látszik, hogy kettő egymástól független bemenete van, amin külön MPPT van, tehát két stringet tud egymástól függetlenül kezelni, és ez lehetővé teszi, hogy ezek az inverterek egyrészt ugye a két különböző stringet máshogy elhelyezve javítani lehet a termelést, más dőlésszögbe vagy tájolással elhelyezve, másrészt arra is alkalmas, hogy mivel a két külön stringre vonatkoznak a feszültség és áramerősség korlátok, stringenként vonatkoznak, ezért erre összességében jóval több napelempanelt lehet rákötni, nekem erre is most 9,2 kW-nyi napelem van rákötve. Meg még az akkumulátor kábeleknek itt alul a bekapcsoló gomb mögött van a portja, és hát a csupasz kábel véget fogad, maximum 35 négyzetmilliméterre vezetőkeresztmetszetű kábel fér bele. És hát ide bekötöttem, felszereltem erre a mobil állványra, ennek az elkészítéséről is van videóm, és most ezzel az 51,2 voltos 100 amperes Wattcycle-rel beszerelhető akuval fogjuk kipróbálni. Erről is nemrég volt bemutató videóm, ha még esetleg nem láttad. Nézzünk először egy akubekapcsolást, és akkor aztán pedig inverter bekapcsolás. Egy ilyen sípolással indul be, és nem tudom, hogy mennyire hallatszik, hogy egyből a ventilátora alapjáraton be is indult. Na most egy kicsit fejjel kapcsolt fordulatszámban. Hát ez az a ventilátor fordulatszám, amivel mindig működik, tehát gyakorlatilag, amikor egyáltalán terhelés sincs rajta, most nincsen a kimenetére kötve semmi, éppen csak be van kapcsolva, ilyenkor is folyamatosan megy a ventilátora. Úgyhogy hát emiatt én azt gondolom, hogy lakótérben nem igazán elhelyezhető, sőt én azt mondanám, hogy olyan helyen érdemes elhelyezni, amit a lakótértől legalább 2 ajtóval le tudsz választani, vagy mondjuk egy egészen más épületben, a garázsban, vagy a műhelyben, vagy ilyesmi, mert akkor nem zavaró. Egyébként a lakótérbe helyezve szerintem ez zavaró lehetne, hogy folyamatosan megy a ventilátora, de nyilván a kedvező árát részben azzal tudták elérni, hogy nem kellett baromi nagy hűtőbordákat rakni mögé, hanem raktak bele 2 ilyen kis ventilátort, és akkor ezzel van megoldva, de hát cserébe ez folyton megy. Adtam neki napelemet, és az egyik stringet lehúztam a Deje inverternek a bejövő dobozáról, és rádugtam erre. Most sajnos kint, hát mutatom, nagyon borult az idő, 117 watt, hát na, tényleg érdekes, hogy pont egy ilyen borult napon kellett ezt a videót megcsinálnom, de most van rá időm. Na szóval jön befelé 120 watt, az szépen charging, tehát mutatja, hogy megy is bele
az akuba. És hát amúgy attól hibrid, hogy ugye AC oldali, tehát 230 voltos bemenetet is tud kezelni. Itt van nekem egy ilyen villásdugós kábel, amit már bekötöttem a bemenetére, és azt bedugom nálunk a házban. Az inverterek szigetüzemű módon üzemelnek, és külön egy áramhálózat van kiképezve, ahonnan tőlük lehet áramot venni, és most abba a hálózatba dugom be. Itt mutatja is, hogy az input 233 volt, 50 Hz, és most kezdte el a bejövő 230 voltról is tölteni. Itt mutatja, hogy már azzal is tölti, de közben a napelemnek a bejövő 120 wattját elhasználja, de azt kiegészíti. Itt látszik is, hogy összesen a kettőről összesen 40 amperrel tölti az akut, és így állítottam be, hogy maximum 40 amper legyen a töltőáram, és látszik is, hogy 2,2 kW-tal tölti. Na és ilyenkor, amikor van bejövő, akkor egy nagyobb fokozatra kapcsol a ventilátor, itt érezni is, hogy meleget fúj, meg hát nem tudom mennyire hallatszik, egy kicsit sípoló hangja is van, meg ahogy a ventilátor megy. Na, nézzünk egy fogyasztás, vagy hát kimenő tesztet is. Ide hoztam ezt az olajradiátort, ide hoztam egy ilyen sárga 2000 wattos hősugárzót, és tudom hova tegyem, hogy látszon, ide teszem, meg egy hajszárítót, ide a két bemenetre rákötöttem, ezek külön-külön vannak 16 amperes kis megszakítón, mert ugye maga a dugaszolóajzat annál többre nincs méretezve, de így összesen a két dugaszolóajzatból a 6000 wattos maximális teljesítményt ki tudjuk venni, már amennyiben ezek a fogyasztók képesek rá. Úgyhogy nézzünk egyszer egy olajradiátor legnagyobb fokozat, itt közben átnyomom, hogy látszon nekünk a kimenő. Itt van a load 1,47 kW. Most akkor ezt is bekapcsolom a kettes fokozatra, 3,21 kW hajszárító. ,9 kW. ,5,2. Itt látszik, hogy 5,2 és semmi, hát meg se pottyan neki. Na én most az AC bemenetet lekötöttem, mert ennek szerintem Magyarországon nincs igazán értelme. Elmondom, hogy miért. Mert ugye ez igazából úgy lenne hibrid inverter, és úgy lehetne a hibrid módon megoldani vele egy háznak az áramellátását, hogy közvetlenül a villanyórától bejövő áramot rákötöd neki az AC bemenetére, és azon kívül meg ugye kap napelemet, meg kap akut, és a kimenetéről pedig ellátod az egész házat. Ez egyébként nagyon jól hangzik, igazából így lenne a legcélszerűbb megoldani egy ház áramellátását, de egyetlen egy ok miatt én ezzel óvatosan bánnék, és az mégpedig az, hogy ugyan ez az AC bemenet, ez dedikáltan egy bemenet, tehát elvileg csak befelé megy rajta az áram, és visszafelé, a villanyóra felé nem, de sajnos én ezt nem tudom lemérni, de azért hát mondjuk úgy, hogy elképzelhetőnek tartom, hogy képes ez az inverter is úgynevezett visszarúgásra, amikor a fogyasztói oldalon egy nagy fogyasztás van, és az hirtelen megszűnik, tehát mondjuk mit tudom én, a villanysütőt üzemelteted, ami mondjuk 2,5 kW-ot fogyaszt, lekapcsolod, és hirtelen megszűnik róla
a kimenő fogyasztás, akkor a belsejében ugyan nagyon gyorsan, egy 10 másodperc alatt visszaszabályoz az elektronika, de mégis előfordulhat egy nagyon pici 10 másodpercnyi áramlöket, ezt hívják visszarúgásnak, a kimeneti oldal felé, amivel a régi mechanikus, régebbi felépítésű villanyórák esetében semmi probléma nem lenne. Azonban ezek a legújabb villanyórák, amik már most terjednek, és szinte már szerintem mindenhol az van, nekünk legalábbis már évek óta olyan van kint felszerelve, ezek viszont már ezeket a visszarúgásokat képesek érzékelni, és ebből a szolgáltató akár rá is jöhet, hogy valami nem stimmel az adott háznak a rendszerében, ugyanis hát nyilván ilyet hivatalosan szabad napelemrendszer telepítetni, hivatalosan terveztetve és engedélyeztetve, viszont ha te otthon magadnak csinálsz, azt semmilyen módon nem szabad rákötni a hálózatra, és hogyha te mégis ezt megteszed olyan módon, ahogy mondtam, és ezekből a visszarúgásokból a szolgáltató rájön, hogy valami nem stimmel, akkor abból elég komoly jogi, meg egyéb problémák is lehetnek. Tehát én azt mondom, hogy ezeket igazából teljes mértékben szigetüzemben érdemes használni, anélkül, hogy az AC bemenetét használnád, vagy lehet használni, ahogy én az előbb mutattam, hogy a másik inverter egy másik napelemrendszerről tápláltam meg. Ebben az esetben működhet a dolog, de szerintem a közüzemi hálózatra rákötni nem igazán tanácsos. Ez persze nem csak ennél az inverternél jelentkezhet, hanem gyakorlatilag szinte minden inverter esetében, tehát nagyon kevés az, ami ettől a visszarúgás effektustól teljesen mentes, tehát ez általánosságban érvényes, hogyha magadnak otthon csinálsz napelemrendszert, azt teljesen szigetüzemben érdemes megcsinálni. Még a DE-nek ilyen teljes érintő képernyője van, ahol mindent ilyen módon lehet szabályozni és beállítani. Addig ennek a kijelzője egy ilyen egyszerű LCD, nem érintős, és ezekkel a gombokkal lehet váltani a különböző funkciók leolvasása között, illetve hát a menübe is itt lehet belépni. Ami aztán így néz ki, hogy ilyen különböző betű és szám kombinációkból kell kitalálni a különböző funkciókat, hogy mi mit jelent, és na, szóval igazából én ebben nem akartam belemenni, mert nem vagyok egy ilyen hieroglifa olvasó típus, de szerencsére nem is szükséges, ugyanis ahogy mondtam, ennek a készüléknek is van telefonos applikációja, amihez csatlakoztatva magát rá kell csatlakoztatni az invertert a otthoni Wi-Fi hálózatra, és akkor az alkalmazásban utána megjelenik minden adata, és mivel BMS kommunikációt is tud az akkuval, ezt a RS485 kommunikációs portot használja, ami ezen a WattCycle akkun is van, így ugye nem csak magán a DC kábeleken keresztül tudja az akkunak a feszültségét mérni, hanem konkrétan kommunikál az akku BMS-ével, és így sokkal pontosabb adatokat tud az akku állapotáról. És így látod is, hogy itt 96% mutatja is, meg hogy 74 watttal éppen töltődik, ugye ezt pont onnan tudja, hogy kommunikál az akkuval. Itt mutatja, hogy a bejövő 94 watt, tehát akkor ezek szerint 20 watt veszik el valahol az inverter működésére, és akkor itt vannak a különböző paraméterek, amelyek leolvashatók az akku vagy az inverter jelenlegi működési állapotáról, és itt még ilyen grafikonos formában az elmúlt időszak, de akár hónap, év teljes
működési, bejövő és kimenő teljesítményt, meg mindenfélét lehet monitorozni. Hát én nem használtam ezt az invertert eddig, úgyhogy itt nincsenek most jelenleg adatok. És egyébként, hogy itt melyik paramétereket mutatja, azt itt be lehet állítani egy ilyen hosszú listából, amelyik most zöld, azok vannak megjelenítve, de itt szabadon lehet ezek közül kiválasztani, hogy melyik paramétereket akarod, összesen 6-ot tud megjeleníteni egy időben, melyik paramétereket akarod itt a főképernyőn látni, de ami ennél is fontosabb, az a Device Control, tehát a beállítások menüpont, ahol egyrészt az akkuval kapcsolatos paramétereket lehet állítani. Itt ki tudtam választani, hogy lítium akku, és akkor ahhoz képest ő automatikusan beállított különböző dolgokat, mint például a túlfeszültség védelmi szint, a különböző töltési feszültség, meg egyéb paraméterek, hogy meddig engedje lemerülni az akut, meg ilyesmi. A System Settingsben is gyakorlatilag az inverter összes paraméter állítható, egészen attól kezdve nézd meg, hogy a kijelző háttérvilágítása az állandóan világítson-e, vagy egy idő után lekapcsoljon, egészen odáig, hogy például egy mondjuk túl magas hőmérséklet miatti automatikus lekapcsolás esetén automatikusan visszakapcsoljon-e, vagy pedig úgy kelljen manuálisan visszakapcsolni, meg tényleg látod, nagyon sok paraméter állítható itt az alkalmazáson belül, és akkor itt van még ráadásul a Basic Settingsben ugye több minden állítható, itt az Output Priority-nál például az választható, hogy a kimenő áram tekintetében mit részesítsen előnyben, mert például van olyan beállítás, hogy mindig az akut tartsa mondjuk feltöltött állapotban, hogyha egy ilyen backup háttértárolóként akarod a napelemes rendszert használni, de van olyan beállítás is, hogy mindig először a load, tehát a kimenet kapjon áramot, és az akku csak abból a fennmaradót, amit a load nem visz el, azt a maradékot kapja meg. Ez is szabadon választható, és szerencsére már ez is az alkalmazásban is állítható, nem kell itt a menüben nézelődni. Összességében én azt tudom mondani erről az inverterről, hogy szerintem az árához képest ez egy jó cucc, hogyha korlátozott büdzséből kellene itthonra építeni egy szigetüzemi rendszert, vagy például a műhelyembe akarnék egyet csinálni, akkor szerintem ezt választanám, mert a 6000 watt teljesítmény, kimenő teljesítmény szinte mindenre elég. A 6 kW napelem bejövő is már elfogadható, és az, hogy 48 voltos akut kezel, az meg szerintem előnyös, mert ebből egy elég nagy kupacot, hogyha alá tudsz rakni, akkor meg az elég sok mindenre elég lehet. Nekem igazából két fő problémám van vele, de természetesen ez csak az általam a házban használt Deje inverterekkel összehasonlítva jelent igazán különbséget, de ahogy mondtam, azok jóval drágább, 3-szor annyiba kerülő inverterek. Az egyik az, hogy ez folyamatosan járatja a ventilátorát, amit mondtam már korábban, mert hogy nincs hűtőbordája. A másik problémám vele pedig az, de ez mondom megint csak a Dejékkel összehasonlítva probléma a saját árkategóriájában mind ilyen, az az, hogy csak egy napelemes bemenő része van egy MPPT-je, és így azért korlátozott, hogy mennyi napelemtáblát lehet rárakni, és összességében meg az, hogy Wi-Fi-s applikációt tud, stabilan működik a maximális teljesítménye környékén is, ez szerintem bőven alkalmassá teszi arra, hogy egy házat, műhelyt, nyaralót, mit tudom én, horgásztanyát nagyon-nagyon kényelmesen ellás. És ahogy mondtam, 140 000 forint körüli áron szerintem kedvező. A linkjét természetesen, mint a hasonló videóknál mindig berakom a videó leírásába.
ott meg lehet venni. Múltkor valaki ilyesmit is kérdezett, hogy megbízható-e a Vevor. Hát én évek óta kapcsolatban vagyok velük, most már kb. 30 termék jött hozzám. Egy volt olyan, amivel garanciális probléma volt, és azt szó nélkül egy héten belül küldtek helyette egy másikat. Hát én ennyit tudok mondani a Vevorról. Hatalmas cég, több európai országban van, nagy raktára, onnan küldik a cuccokat. Én nem tudom, hogy mi gond lehetne velük, úgyhogy na, erről az inverterről mára ennyit. Hogyha hasznos volt ez a videó számodra, akkor kérek egy lájkot, iratkozz fel, ha még nem vagy, mert hasonló napelemes tartalmak jönnek a jövőben is, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!